Panka és Polly együtt érkeznek a diagnosztikai központba, ahol a szülőket már régi ismerősként fogadják. Koponya, hasi, valamint csípő ultrahangra jöttek. Hamarosan azt is megmutatjuk, hogyan fogadták a babák a vizsgálatokat. Mostanában elkezdett foglalkoztatni a szülés gondolata, az, hogy a előző szülésem császármetszéssel történt, de most úgy néz ki egyelőre, hogy szépen fekszik a baba a fejjel lefelé. A szülésig Petrának még 3 hónap hátra van, de már most szeretne mindent elrendezni az őssejtlevétellel és tárolással kapcsolatban. Petra pár héttel ezelőtt megnézhette, hogyan működik a belgiumi laboratórium. Láthattam, mi történik a szülés után levett őssejt mintákkal. Licskó Adrien biotechnológus vezette körbe, így a munka minden fázisát megismerhette, a feldolgozástól a tárolásig. Amióta voltunk kint Belgiumban, nagyon sok ismerősöm megkeres, hogy milyen élmény volt, hogy tetszett, amit kint láttam, és tényleg egy nagyon nagy élményt jelentette számomra. Úgy döntöttünk, hogy akkor szeretnénk megőriztetni kisbabánk őssejtjét. Annak érdekében, hogy a szülés alkalmával megtörténhessen a köldökzsinórvér, illetve a köldökzsinórgyűjtés, átadjuk azt a steril mintavételi készletet, ami szükséges ehhez. Ezt a készletet majd önöknek vinniük kell a kórházba, amikor beindul a szülés, és ott oda kell adni az orvosnak, aki tudni fogja, hogy mi vele a teendő. Most, hogy betöltöttem a 15. hetet, azért most már lassan várható, hogy valami mozgást érezzek. Hát még nem érzem, de azért már nagyon várom. Viki 2 héttel ezelőtt találkozott pap doktorral. Akkor egy új eljárással ismerkedett meg. A teszt során egyszeri vérvétellel már az anya véréből is kimutatható az az eltérés, ami a Downkor jelenlétére utalhat. Vikitől vért vettek, most pedig az eredményt is megtudja. Örömmel tájékoztatom, hogy a teszt eredménye negatív, hogyha ezt tetszik figyelni, itt van ez a Gauss-görbe. Ezen a normális, azaz 2-21-es tiszomiát, azaz nem beteg, nem dankoros magzatot hordozó az nőknél látható a 21-es kromoszóma eloszlása vérvételek kapcsán. Ha 3 fölött lenne, ez az a kis kék pont, akkor nagyon nagy valószínűséggel dankoros lenne a magzat. Vikinél ez az érték azonban mínusz 0,4, tehát biztosan egészséges a kisbabája. De térjünk vissza Pankához és Pollyhoz. Karádi Zoltán, szép napot! Üdvözlöm! Koponya ultrahang vizsgálattal az agyállományát vizsgáljuk, hogy az mennyire szimmetrikus, milyenek az oldalkamerák, azoknak a szimmetriája. Megnézzük, hogy a szürke és a fehér állomány egymástól jól elkülöníthető-e. A hasi ultrahang vizsgálatot a húgyhólyaggal kezdjük. Itt ez a nagy sötét folt a képernyő közepén, az a vizelettel telt húgyhólyag. Jól látható, igen. És mögötte itt látunk egy ilyen elnyújtott képletet, ez pedig itt a méhtest. És hát látjuk, itt ez a telt pocakja, teli van táplálékkal, biztos most evett, ugye? Igen. Azért tűri ilyen jól ezt a vizsgálatot. Panka már nem volt ennyire nyugodt. A vizsgálatokból egyedül Csongi nem vett észre semmit. Ő nyugodtan játszott az apukájával. Édesanyja felé oldalára elfordítjuk. Ezt egy másik vizsgáló fejjel. Ez részletgazdagabb megjelenést tesz lehetővé. És elég az ultrahangos vizsgálat, mert a Csonginál még más csináltak ezt. Ha bármi bizonytalanság van, akkor soron kívül kérheti a vizsgálatot, amivel meg tudjuk mi állapítani, hogy ez a kötöttség vagy eltérés, amit a csípőizéletben talál, ez megfelel valóban az általa észlelt csípőficamnak, avagy pedig ki tudjuk zárni ezzel a vizsgálattal a csípőficam jelenlétét. Mindkét kisbaba teljesen egészséges, szépen fejlődnek. Jövő hétre a kismamáknak közös programot szerveztünk, ahova családjaik is elkísérték őket.